Tisztelt Hölgyeim és Uraim, mindenkit nagy szeretettel köszöntök a mai sajtótájékoztatón. Schwarz Béla vagyok, a város polgármestere, és szeretném önöknek bemutatni Gere Henriett asszonyt, a Bakony-Balaton Európa Kulturális Fővárosa régió felelősét, akivel együtt tartjuk ezt a mai sajtótájékoztatót. Tisztelt jelenlévők, ugye az Európa Kulturális Fővárosa jelentőségével mindenki tisztában van. Ugye az Unió ezt 1985-ben indította, ezt az intézményt, Melina Mercouri javaslata alapján, és azóta 60 európai város vett ebben részt, különböző pályázatok segítségével, és maradandó intézmény született. Megismertük Európa színességét, városainak jelentőségét, és nekünk is nagy szerencsénk volt, hogy Veszprém városa 18-ban elnyerte ezt a rangos elismerést, és másodiknak Magyarországon, hiszen Pécs kapta először ezt a lehetőséget 2010-ben, most Veszprém városa megújíthatta ezt a mozgalmat, és azt gondolom, hogy a programjai alapján mondhatjuk, hogy ez egy igen sikeres rendezvénysorozat. Az a célja Európa Kulturális Fővárosa intézményének, hogy népszerűsítsük azt a kultúrát, amit abban a régióban alkalmaznak, fejlesztenek, megújítanak, és ezt az egész világ megismerje, tanuljon belőle, és mások, és annak a városnak a hasznára is legyen, aki ezt az intézményt éppen működteti. Ugye Ajka városa hogy került ebbe a mozgalomba? Sokan felkapták a fejüket, hiszen Veszprém jelentőségét és a Balaton jelentőségét azt eddig is ismerték, és nagyon sokra tartották. Hát Ajka pedig olyan szempontból került ebbe, hogy mi is szerettük volna megmutatni a világnak, hogy a város milyen kulturális értékekkel, kulturális identitással rendelkezik. Sokaknak talán meglepő, hiszen minket ipari városnak, korábban bányászvárosnak ismertek, de a mi kulturális identitásunk az nagyon régóta megvan, és markánsan jelen van a város közéletében, amit a különböző rendezvényekkel, csoportokkal, kulturális eseményekkel és kulturális eredményeinkkel is tudjuk bizonyítani. Amit Veszprém vezetésével Európa Kulturális Fővárosa megvalósít, azoknak az értékeknek mindegyikével Ajka is rendelkezik. Szeretném önöknek elmondani, hogy például Európa Parkunk van egyedül ebben a régióban, tehát Ajka már mint egy 15 évvel ezelőtt Európa Parkot hozott létre, és az európai értékek nagy művelői, nagy kedveltjei és fejlesztői is vagyunk. Számos olyan pályázatunk és módszerünk és elképzelésünk, ténykedésünk volt, ami ezt a mozgalmat más oldalról értette. És most is azon vagyunk, hogy tevékeny résztvevői legyünk ennek a lehetőségnek, és örülünk annak, hogy bemutathatjuk saját kulturális életünket, és ezáltal mi is kicsit hozzájárulunk ennek a fejlődéséhez, és másoktól pedig tanulni szeretnénk. Az a rendezvénysorozat, amit majd itt Ajkán, mint járási székhelyben bemutatunk önöknek, az remélhetőleg kiegészíti azt a kulturális komplexumot, amit a pályázat során megvalósítottak. Talán még annyit, hogy mi, ahogy mondtam, az európai értékek hordozói vagyunk, és rendelkezünk az Európa díj 3 fokozatával. Ugye ez egy nagyon rangos elismerés. Magyarországon tulajdonképpen csak Szeged kapott ilyen díjat még a 80-as években, és ennek a díjnak 3 fokozatával rendelkezünk, és hát kicsit úgy vagyunk vele, hogy abban is bízunk, hogy ez a mostani ezévi rendezvény hozzájárul, hogy a 4. fokozatot is elnyerjük, az az igazi nagy Európa díja, grandiózus kifejezéssel élve, és hát ehhez kérem az önök segítségét, és remélem, hogy a közönségnek is tetszeni fog, amit bemutatunk. De a részletek tájékoztatása érdekében felkérem Henit, hogy szíveskedjen önöket tájékoztatni.
Köszönöm szépen a szót. Hát ha nem is pontosan a részletekről fogok beszélni, azt majd lehet, hogy itt a szervező kollégák jobban tudják. Mindenesetre szeretettel köszöntöm Önöket a WEF 2023 Európa Kulturális Fővárosa programsorozat szervező csapata nevében. Én nagyon-nagyon örülök, hogy ismételten itt lehetek a grandiózus megnyitót követően, immár második alkalommal ezen az igazán izgalmas helyszínen. Szerintem példaértékű, az egész régióban, higgyék el nekem, elég sok településen jártam. Külön öröm számomra, a polgármester úr elég sok mindent elmondott az EKF működéséről, szellemiségéről, de annyit azért hagyj személyeskedjek, hogy részt vehettem a település, a város bevonási folyamatában, annak külön örülök, úgyhogy gyakorlatilag a nulladik kötől, a nulladik kilométertől nyomon követhettem ezeket a szuper jó programokat, kreatív tervezési folyamatot, ami itt zajlik önöknél a városban. És akkor most néhány szó arról, aminek az apropóján tulajdonképpen itt vagyunk. Ugye a 2023, ugye ez a kultúra éve Európában is, nem csak itt Ajkán, és még el kell mondjam, amit önök már lehet, hogy jól tudnak, hogy még itt az úgynevezett EKF régióban 116 egyéb bakonyi és balatoni településen is. Ez megint csak külön büszkeség, hogy ilyen nagyon sokan csatlakoztak hozzánk, és hasonló módon ünnepi kulturális évet varázsolnak 2023-ban. Ugyanakkor azt is látni kell, hogy a címviselése nem csupán az év során megrendezett, mint egy 3000, és nem tévedés, 3000 programról beszélünk, ami zajlik ebben az évben. Nem csupán ezek sokasságáról szól, hanem mi nagyon bízunk benne, hogy olyan hosszú távon fenntartható folyamatokról is, amelyek messze túlmutatnak majd az idei éven. Célunk az volt, az EKF programhoz csatlakozott 11 járásközpont mindegyikében, hogy olyan nagyszabású és ikonikus rendezvényt tartsanak, ami az EKF támogatása nélkül kis túlzással, de nem jöhetett volna létre, legalábbis nem ilyen színvonalon és grandiózusan. Itt augusztusban a régióban több helyütt is megtörténnek majd ezek a régiósok. Azért szívesen elmondom önöknek, hogy például Balatonalmádiban, Marcaliban, Tapolcán, Zircen, és többek között is itt Ajkán is ebben a hónapban valósulnak meg ezek az úgynevezett régiós sok. Azt gondoljuk most is, hogy az Ajkai szervezőcsapat által megálmodott program, ez az Ajka Art City, ez maximálisan illeszkedik a mi szellemiségünkhöz, és beillik az eseménysorozatunkba. Úgyhogy utólag is külön köszönjük. A mai napon én hoztam el önöknek Markovics Aliz vezérigazgatónk üdvözletét, és minden munkatársam nevében sok sikert kívánok. Nagyon reméljük, hogy mondjuk 10 év múlva, 2033. augusztusában, majd közösen nagy sikereket magunk mögött tudva gondolunk vissza arra, hogy összességében milyen erős lendületet tudott adni az EKF szemlélet, az EKF által kiírt pályázatok, úgy összességében az együttműködésünk Ajkának. Hiszen a település, a város különleges értékek birtokában van. Kívánjuk, hogy ezeket minél szélesebb körben osszák meg másokkal, a mostani rendezvények szervezéséhez hasonlóan. Köszönöm szépen!